történetet. Azon a bizonyos augusztus 2-áról, 3-ára Nógrádó éjjelen, ott voltam. Már nagyon sokszor elmondtam, de amíg élek, mondani akarom. Azt a felejthetetlen, nem tudom mit, amit akkor hallani lehetett. A halálra vált emberek sikolyát, átkát, imádkozását, ők tudták, hogy mi vár rájuk. Amíg élni akarok, mondani fogom, ugyanazokkal a szavakkal. Azok, akik felelősek voltak érte, egész életükben és azon túl is, ne halljanak egyebet, mint azt, amit én nekem kellett hallanom ott. És még valamit akarok nektek mondani. Annyiszor elmondtam már, nincs segítség, nincs más segítség, mint a tudás. Annyiszor elmondtam már, de ugye tudjátok, tanulni kell, okosnak kell lenni. És még azt akarom nektek elmondani, amit eddig sosem mondtam. Az Iker unokáim most 27 évesek. Amikor 15 évesek voltak, közülük az egyiket, az iskolatársai, elkezdték püfölni. Felvették, videóra vették, hogy látni lehessen. És azt üvöltözték neki közben, szappan főzünk belőle, te büdös zsidó. Ez is egy olyan trauma, ugye, mint az összes többi traumám. Nem tudtam róla eddig beszélni, hallgatnom kellett. De most muszáj, elérkeztem végre ahhoz a ponthoz, hogy tudok róluk beszélni. Az unokáimról, akik most 27 évesek. Az az unokám, akit ezt a sérelem érte akkor, 15 éves volt. Mit mondjak neki? Nem sikerült elérnem azt, amit nagyon szerettem volna, hogy fizikailag is erős legyen, daliás legyen. De nektek azt mondom, hogy nem csak fizikailag kell erősnek és daliásnak lenni, szellemileg is. Még egyszer elmondom, tanuljatok és tudjatok sokat, és mindent tudjatok meg a világról, amit csak lehet. És tiétek a jövő, értitek? Tiétek a jövő. Isten éltessen benneteket.